Sziasztok! Mai videóban megtudhatjátok, mi történne, ha hirtelen eltűnne a nap, úgyhogy tartsatok velem. A következő, hogy a napunk legközelebbi csillag Földünkhöz 149.597.892 millió kilométeres távolságban van tőlünk, ami azt jelenti, hogy egy autóval 100 km/h sebességgel haladva több mint 170 évbe telne, mire odaérnénk. Nem csak fényt, energiát és meleget köszönhetünk neki, de az élet kialakulásában is jelentős szerepet játszott, és játszik a mai napig. Ha hirtelen eltűnne 8 percen keresztül, semmit sem érzékelnénk belőle, mert a napfényének ennyi idő kell, hogy megtegye azt a hatalmas távolságot bolygónkig. Első és legegyértelműbb dolog, mi történne, hogy a Föld minden pontján sötétség lenne. Természetesen áramellátás továbbra is lenne, azonban fényt már viszont se a Holdtól, se a Naptól nem kapnánk. Nap nélkül nincs fotoszintézis se, ami egy olyan biológiai folyamat, melyben az élőlények a napfény energiáját felhasználva szervetlen anyagból szerves anyagot hoznak létre, tehát energia nélkül többé nem lennének képesek a növények oxigént előállítani, azonban ha ez bekövetkezne, akkor a Földön még több mint 1000 évig elegendő oxigén lenne. Nap nélkül Földünk hőmérséklete jelentősen lecsökkenne, aminek következtében a növények nagy része hetek alatt elpusztulna, és vele együtt azok az állatok is, amelyek növényeken táplálkoznak. A nap eltűnése utáni első héten a Föld hőmérséklete 0 fok alá süllyedne, aminek következtében a Földünk vizei és óceánjai befogynának, azonban a vastag jégréteg alatt továbbra is megtalálható lenne a folyékony víz, mert bolygónk magja továbbra is hőt bocsátanak ki magából. Egy évvel később a hőmérséklet már -100 fok alatt lenne, amit az emberek már nem élnének túl, és az állatok közül is csak azok, amelyek az óceán legmélyebb pontjain élnek jelenleg is. Ezek egyébként még több millió év után is jelen lennének, mivel nekik nincs szükségük a napra, melyik a folyékony víz veszi őket körül. Nap nélkül Földünk értelemszerűen nem keringene tovább, így egy egyenes pályán haladna a világűrben. Vándorlása során aszteroidákkal vagy más bolygókkal ütközhet össze, ami a Föld végét jelenteni. Azonban összetalálkozhat egy naphoz hasonló csillaggal is, ami körül újra elkezdene keringeni, és az új nap hatására a Földünk megint meleget kapna. Ennek következtében az emberiség, vagy egy tőlünk teljesen eltérő faj fejlődhetne ki, ezzel újra benépesítve a bolygónkat, a Földet. Ha tetszett a videó, osszátok meg ismerőseitekkel, iratkozzatok fel a csatornámra, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!